Jó napot kívánok, kedves autószerelő mesterek, illetve nem mesterek, kókányolók, lelkes amatőrök, mindenki. Ez egy Mercedes W203 C270 CDI, amivel az volt a probléma, hogy a gázolaj ráfolyott a hozbordás szíjra, azt megette. Aztán itt szépen ott vannak a darabjai, ilyen nagyon szépen lefeslett. Itt van egyéves Contitech Continental szíj kuka. Na, de nem is ez a lényeg. Ezért most lebombáztam az elejét, és itt úgy vagyok vele, hogy akkor már mindent rendbe akarok rakni, és kérdeznék tőletek, mi a véleményetek? Itt van ez a generátor. Ennek a tengelynek, nem tudom mennyire látjátok. Hopp, látszik azért. Van neki, hát itt durván egy 1,5 milliméter kottyanása így előre-hátra tengely irányba. Tengelyre merőlegesen nem érzem, hogy hát úgyis van valamennyi, de úgy talán csak tized milliméterek. Hogy ez így jó, vagy cseréljen, vagy lehet ezt csapágyazni, vagy mi ezzel, vagy gond van-e ezzel, mi a véleményetek, vagy mit tudtok róla. Nem tudom, hogy ez így rendben van-e. Akkor van ez a vízszivattyú, ez is kissé kotyog minden irányba, pár tizedet. Akkor a klímáról kérdeznék még, hogy ennek lehet cserélni a csapágyát? Ezzel a mágneses tárcsával együtt? Vagy nem tudom, hogy hívják, mert nem vagyok autószerelő. Mert ez így, innen hallottam valami csörgést, még amikor jó volt a hozbordászi, és ment az autó, és akkor csörgött, amikor nem volt rányomva a klíma. Amikor be volt kapcsolva a klíma, akkor nem zörgött. Tehát terhelés alatt nem zörgött. Úgyhogy ezért gyanítom, hogy akkor megfeszült valamennyire a hulladékcsapágy, és akkor elhallgatott. Egyébként így van. Kotyog. Nem tudom. Így viszont, tehát ez a szabadon futó rész, vagy nem is tudom, ez az, ami itt zörög, kotyog rajta. Maga az a másik fix rész, az teljesen stabil, masszív. Úgyhogy lehet, hogy ez van csak kikopva. Na. Az olaj, ez az olajszivattyú? Valószínűleg. Az úgy tűnik, hogy hát talán ez rendben van, itt is van némi zörgés, de nem ilyen hangja volt, hanem ilyen csörgő. Illetve még az a kérdésem, hogy itt van ez az üzemanyag szivattyú, amiből nem az egyik csőből szivárgott az üzemanyag, és az folyt rá végig a hozbordás szíjamra. És ezt a belsőt, ezt, ami itt jön végig, így, hopp, így, itt jön tovább, itt, és rámegy nagy nyomásúról a kis nyomásúra, vagy fordítva, mit tudom én. Ezt hol lehet kapni? Mert ezt én nem találok se a Bárdi honlapján, se az Autódok honlapján, és hogyha már így le van bombázva, akkor ki akarom cserélni. A másikat, a hosszabbat, ami itt jön mellette ez, és itt az egészen itt hátra megy, erre a komoré szarra. Olyat lehetett kapni, azt meg is vettem. De azt a másik rövidet,
ami innen megy ide. Látjátok? Onnan, föntről. Oda. Azt nem találom sehol, nem lehet kapni. Vagy nem tudom, hogy lehet-e. Vagy én vagyok balfasz, és nem találom meg. Nem tudom. De hogyha tudjátok, hogy mi a neve pontosan, vagy hol lehet kapni ilyet, akkor segítsetek már, létszi, mert szeretnék vásárolni. Illetve itt van ez a csonk, ezt már régen tudtam, hogy ez szar, mert láttam, régen is észrevettem, még mielőtt lebontottam volna, hogy le van törve. Hát, nem tudom, mennyire látszik. Ott hiányzik egy darab, ahova beakad az a bilincs. Na, fókuszálj már, ott. És ez állandóan lecsúszik ez miatt, mert itt hiányzik egy műanyag darab. Jó. Na, és ezt a kis csonkot se találtam sehol. Ez ugye, ami a turbo coolerből megy rá turbóra, ez a cső, és itt erre a műanyag, vagy nem tudom milyen csonkra, azt hiszem műanyag, ja, ez műanyag lesz. Erre a műanyag csonkra csatlakozik, és akkor egy ilyen C vagy U alakú, C alakú bilincs fogja oda. Na hát ez a bilincs nekem nem fogja oda, mert pont ott van letörve az a buzi műanyag, ahol nem kéne, úgyhogy egy ilyet szeretnék vásárolni valakitől, úgyhogy akinek van C270 CDI hez való ilyen szarja, vagy tök mindegy másikhoz is jó, szerintem a C200-on CD-n is, meg a C220 CD-n is ugyanez van, attól megvásárolnám most, hogy így ez le van bombázva, mert így szépen hozzáférek. Ja, úgyhogy egyelőre ennyi. Ja, amúgy így nézzétek, ott van a hozbordászi szálakra bontva, úgyhogy ki szeretne fonni egy újat belőle, annak ingyen elvihető. Na csá!